Meggyőződésem, hogy közép-európai népeknek kötelessége, amikor független országot él katonai agresszió, egyértelműen és világosan beszélni. Szerintem bennünket, magyarokat 56 miatt különösképpen terhel ez a kötelesség. Ezért, amikor egy független államot az oroszok katonai agresszióval megtámadnak, akkor nekünk világosan, egyenesen és helyes erkölcsi alapállást elfoglalva érdemes megszólalnunk. És én megmondom őszintén, hogy némileg lehangol mindaz, amit ma Magyarországon, a nyilvánosságban ezzel kapcsolatban látok és hallok. Tiszta európaiak lettünk. Az európai, tőlünk nyugatra létező országoknál volt az a szokás, legyen szó akár a 68-as orosz bevonulásról, vagy 56-ról, hogy az első reakciója a nyugatnak nem az, hogy világosan és határozottan elítéli az agresszort, hanem mint egy ilyen megértő szimpátiával mentségeket keres a számára, hogy miért tette, amit tett. És ez rögtön össze is zavarja az egyértelmű állásfoglalását, mert nem tud a lényegi tényekre összpontosítani. A ma bennünket körülvevő konfliktus lényegi ténye pedig úgy hangzik, hogy Oroszország egy másik független állam, Grúzia területén katonai akciókat hajt végre. Ez az a tény, amiről nekünk véleményt kell kialakítani, minden más csak mellébeszélés, önfelmentés és a szocializmusból itt maradt erkölcsi relativizmusnak a maradványa. Ezért én azt javaslom, hogy beszéljünk egyenesen és világosan. Ami katonai agresszió, az katonai agresszió. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Méghozzá egy olyan katonai agresszió, amely nem egyszerűen csak egy vitatott területnek a terület fölötti dominanciát céloz meg, hanem egyértelmű fenyegetést is jelent minden olyan vezető és állam számára, amely korábban a Szovjetunió birodalmához tartozott, és ma nyugatbarát vagy nyugatbaráttá akar válni. Grúzia sorsa az egy jelzés a többi olyan nyugatbarát kormányzat irányába, aki azon töri a fejét, hogy a NATO-hoz csatlakozzon, itt rögtön elsően Ukrajnát kell megemlítenünk, akinek ez nyilvánvaló törekvése, másfelől pedig ez a katonai agresszió egy gazdasági monopólium, amely egyébként politikai jelentőségű gazdasági monopólium fenntartására is irányul, hiszen az orosz területeket megkerülő energiavezetékek azok Grúzián haladnak keresztül. Oroszország abban az esetben, ha Grúzián ezek a keresztülhaladó vezetékek nem működnek, tulajdonképpen szállítási vezeték monopóliumhoz jut, amely pénzben jelentős hasznot hoz a számára, politikailag pedig függőségbe, kiszolgáltatott helyzetbe hoz mindenkit, akinek energiára van szüksége. Tehát itt egy olyan katonai agresszióról van szó, amelynek a céljai is nyilvánvalóak, a fele, egyik fele gazdaságilag motivált a monopólium fenntartási törekvés, a másik fele pedig elrettentés a nyugati szövetségi rendszertől. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Magyarországon gyakran olvasok olyan írásokat, minthogyha mindez nem a mi ügyünk lenne, hanem valahol tőlünk távol zajlana az eseménysor, és az ott zajló eseményekről való vélemény kialakítás, az állásfoglalás, az mindösszesen és kizárólag morális szempontból lenne mérlegelhető. A helyzet azonban az, hogy azt javaslom, hogy miután az erkölcsi szempontokkal végeztünk, haszonelvi szempontokat is vessünk föl. És lássuk be, hogy mindaz, ami most ott történik, az közvetlenül a mi fülünk mellett történik. Először is azért gondolom ezt így, mert Ukrajna a szomszédunk. Ukrajnát és Grúziát együtt nem vették fel 3 hónappal ezelőtt a NATO-ba, amikor pedig megtehették volna a nyugatiak, hogy ezt megtegyék. És az oroszoknak az érvelése is rendkívül tanulságos, mert ők azt mondják, hogy megkívánják védeni a saját állampolgáraikat. Nyilván oroszul beszélő, Oroszországhoz is tartozó állampolgárokról van szó. Na jó, de ma Grúziában is holnap, mert ilyen emberek nem csak Grúziában laknak, hanem Ukrajnában is nagyon sok orosz él, meg Lettországban is nagyon sok orosz él, és számos közép-ázsiai országban hasonlóképpen. Legközelebb hol fognak föllépni? A mi szomszédságunkban? Ezért meggyőződésem, hogy nekünk egy olyan külpolitikai egységre volna szükségünk Közép-Európában és az Európai Unióban, amely világossá teszi,
hogy a nemzetközi konfliktusoknak az a fajta elintézési módja, amely a nyers erőszakra épít, nem fogadható el a számunkra, és aki ilyen útra lép, annak számolnia kell súlyos következményekkel.